Gyújtópont. Nálunk elég egyetlen hírszikra. Megyünk is tovább még hozzá Bújdos Eszterrel, a holtankoljak.hu ügyvezetőjével. Itt van velünk a vonalban. Jó napot kívánok, üdvözlöm. Jó napot kívánok, üdvözlöm a hallgatókat. És hát egyre nagyobb kérdésé válik, hogy hol tankoljunk, ugyanis elérte a történelmi csúcsot a magyar benzinár. Szerdai helyzet, hogy az átlagára a benzinnek 451 forint, a dízelé pedig 447 forint. Lesz ebből idén 500 forintos benzinár? Azt gondolom, hogy a jelenlegi tényezőket tekintve ez a veszély talán nem fenyeget, bár most is vannak olyan töltőállomások, ahol már egy liter benzint 500-503 forintért tudunk tankolni, viszont az átlagárakat tekintve itt még egy 50 forintos emelésnek kellene ehhez bekövetkeznie. Az elemzőházak arra számítanak, hogy a jelenlegi olajárszint az a 80 dolláros magasságokba is tudna akár emelkedni a következő hónapokban, de legkésőbb jövő januárig. Így nyilván a további emeléseknek a lehetősége az adott, és benne van a pakliban. Az áremelkedés mértékét pedig még az határozhatja meg, hogy a forint mennyire tartja magát erősen vagy gyengén a dollárral szemben. Sajnos az elmúlt hetekben sokat gyengült, hiszen 300 forint fölé került újra a dollár árfolyama, és ez jelentős hatással volt arra, hogy az elmúlt hetekben újra jelentősen emelkedtek az üzemanyagára. És ugye ott vannak a világpiaci mozgások az olajár tekintetében. Melyek azok a rezgések, amelyek ezen a területen most így befolyásolják az üzemanyagárakat? Az OPEC országok, tehát az olajkitermelő országok mindent megtesznek azért, hogy ezeket az olajárakat, a Brent olaj hordonkénti árát magas, vagy legalább stabil szinten tartsák, úgyhogy ők minden hónapban egyeztetnek az olajkitermelés mennyiségéről, amit igyekeznek a lehető leginkább igazítani a kereslethez. A kereslet az nyilván elindult így a nyár és a korlátozások megszüntetésével, és mindenki igyekszik kihasználni ezt a néhány szabad hónapot, hiszen már pedzegetik a negyedik hullám betörését. Így a keresletre vonatkozó adatok azok emelkednek, bár a töltőállomások visszajelzései alapján még mindig elmaradunk egy 20%-kal a pandémia előtti időszaktól, tehát a 2019-es forgalmi adatokat még ezen a nyáron sem érték el a kutak. Amikor rekordárakról beszélünk, valahogy mindig az az érzésem van, hogy ugyanabban a melegben beszélünk róla, tehát valahogy, mintha mindig a történelmi csúcson az üzemanyagár nyáron lenne. Van ennek valami oka? A 2012-es csúcs az április-májusban történt, akkor néhány forinttal voltunk csak magasabban, mint a mostani árszint. Nyilván a nyári időszak az mindig egy nagyon úgymond komoly keresletet generáló időszak, hiszen ilyenkor a mezőgazdasági munkák, a lakossági utazások, nyaralások azok mindig egy élénk keresletet hoznak. Bár érdekes módon az augusztus a nagyobb szabadságolások miatt egy kicsit mindig uborka szezonnak számít, és a normál COVID előtti időszakokban egy szeptember volt mindig egy ilyen komolyabb, visszapattanó és nagyobb keresletet generáló hónap, amikor a gyerekek visszamentek az iskolába, az emberek elkezdtek újra rendszeresen dolgozni, járni. Na most ez a kérdés, hogy egy COVID után az életünk majd itt szeptembertől mennyire rázódik vissza ebbe a régi kerékvágásba, hiszen ez komoly hatással lesz majd a kutak forgalmára is. Várható-e bármikor csökkenés, vagy együtt kell élnünk azzal, hogy infláció van, mondjuk ráadásul az olajára meg folyamatosan növekszik, és tulajdonképpen előbb-utóbb lélektanilag mégiscsak fel kell készülnünk nekünk magyaroknak arra, hogy majd eljön az az 500 forintos átlagár is? Hát azt gondolom, hogy erre jó, ha készülünk, de nem a következő időszakban fog ez az akár 50 forintos áremelkedés bekövetkezni. A csökkenésre akkor van reális esély, hogyha tényleg a forint tudna erősödni a dollárral szemben, és nyilván egy következő hullám és annak alakulása, illetve azok intézkedései a keresletre tudnak-e hatással lenni. Nehéz megmondani, hogy
ez egy újabb, teljes drasztikus lezárást eredményezne egy ilyen delta variáns betörése, akár Európába jelentősebben, vagy Magyarországra. Én azt gondolom, hogy olyan üzemanyagárak, amikkel mondjuk tavaly tavasszal találkozhatunk, ami 100-150 forinttal alacsonyabb árakat jelentett, egész biztos, hogy nem fog bekövetkezni. Kicsit az olajkitermelő országok is olyan, mintha szeretnék megkeresni azt a pénzt, amit ők tavaly elvesztettek. Így, ahogy már az elején is hangsúlyoztam, ők mindent megtesznek azért, hogy magas árszinten tartsák az olajárát, és nyilván minden országnak az a célja, hogy a gazdaság az újra elinduljon, és ne legyenek olyan megtorpanások, mint a tavalyi évben. Úgyhogy be kell rendezkednünk valószínűleg a magas 400-450 forint körüli üzemanyagárakra. Ezzel függ össze a következő kérdésem, hogy mennyire alakította át az olajkitermelés piacát a koronavírus járvány, és hogy látja, most mennyire kezd el visszatérni az élet a normál kerékvágásba. És ide még annyit beszúrnék, hogy nyilván van különbség a termelés között, a járvány alatti termelés között, illetve a fogyasztás között. Az látszik, hogy a tavalyi nagyon-nagyon alacsony olajárak mellett rengeteg szereplő kilépett a piacról, tehát bizonyos olajkitermelő országok, akik magas költségen tudnak csak olajat kinyerni a föld alól, ők akkor nem termeltek. Nyilván nem is volt kereslet, tehát nem volt cél az, hogy elárasszák a kínálati oldalt olajjal, viszont azzal, hogy elkezdtek emelkedni az olajárak, így ezek a szereplők, ezek visszatértek. Itt jellemzően az Egyesült Államokról beszélünk, és az ottani palaolaj kitermelésről, aminek a lélektani határa a 60 dolláros olajárszint, hiszen nekik ez a belépő a piacra. Azért most már jó ideje 60 dollár felett van az olajára a tőzsdén, és így ezek a szereplők megjelentek, és elég jelentős mennyiségeket mutatnak a piacra. Nyilván az OPEC országok pont ezért is egyeztetnek rendszeresen a kínálati oldalról, hogy ez a mérleg, ez egyensúlyba legyen, és ne tapasztaljanak komoly ingadozásokat. Mint új szereplő, Irán is belépett a piacra, és az ő kínálati oldala is most megjelenik, de most úgy néz ki, hogy a gazdaság felveszi ezt az olajmennyiséget, amit az olajkitermelő országok a piacra tesznek. Azért látjuk, hogy más ütemben indultak el a gazdaságok, és az ázsiai régió, Kína vezetésével elég nagy mennyiségeket vesz most fel az olajból, hiszen az ottani gazdaságok már sokkal jobban dübörögnek, és régebb óta, mint mondjuk az európai. Mennyire beszélnek össze az országok az olajárát tekintve? Versenyeznek egymással, és aláfölé kínálgatnak, vagy van valami fajta hallgatólagos megállapodás, hogy ez alá az ár alá például már nem megyünk? Hát ha lett volna, akkor szerintem nem tapasztalunk 20 dollár körüli olajára tavaly, de szerintem ebből az OPEC országok is megtanulták a leckét, és hát azt gondolom, hogy arra a tavalyi időszak, tavaly tavaszra senki nem volt felkészülve, ők sem. De ebből tanulva komoly egyeztetéseket folytatnak, és mindenkinek az a célja, hogy a lehető legkevesebb veszteséggel termeljen. Úgyhogy nem is kell hallgatólagos egyeztetésekről beszélnünk, hiszen ezek az OPEC találkozók havi rendszerességgel kerülnek megrendezésre, és ott egyértelműen konkrétan meghatározzák, hogy melyik ország mekkora mennyiségű olajat dobhat abban az adott hónapban a piacra. Nyilván közlekedni kell az áraktól függetlenül is. Van olyan lélektani határ, ami viszont már visszájára sülhet el, amikor azt mondják az emberek, hogy na ennyiért már azt tényleg nem tankolunk? Én azt látom, hogy az idei nyár az nagyon speciális, hiszen az elmúlt egy év bezártságát követően mindenki igyekszik kihasználni akár a jó időt, akár az utazási lehetőségeket. Tehát most egy kicsit ignoráljuk ezeket a nagyon-nagyon magas üzemanyagárakat. Nyilván a mezőgazdaságban, vagy a kereskedelemben, logisztika szállításban mindegy, hogy mennyibe kerül az üzemanyag, menni kell, aratni kell. Tehát ez a szektor látszik is úgy,
ugyanazt azt a mennyiséget veszi fel a piacon, mint korábban. A lakosság tekintetében van egyfajta visszaesés, tehát a pandémiát megelőző évhez viszonyítva nagyjából egy 20%-kal kevesebbet tankol már most is a lakosság. De azt gondolom, ez a pandémia miatt van? De megszokták, hogy hát, ha nem megyünk sehova, akkor is jó, vagy ha tömegközlekedéssel megyünk, akkor is jó, vagy ez hogy van? Átalakultak a szokások. Átalakultak a szokások. A 20% az nem kevés. Így van, és maga az a rendszeresség is, ahogy mondjuk dolgozni jártunk, rengeteg home office megmaradt. Tehát a rendszeres munkába járási szokás, rutin is látszik, hogy, és ez főleg az agglomerációban jött vissza visszajelzésként a töltőállomások részéről, hogy nincsenek ezek a bejárások. Nyilván az iskola most nincsen, de szeptemberben az majd ott egy jó szűrő lesz arra, hogy tényleg az élet mennyire rendeződik vissza a normál kerékvágásba, de azt gondolom, hogy nem. Tehát valószínűleg a cégek is belátták, hogy nagyon sok home office-os munkavégzés működik abban a formában is, akár költséghatékonyság szempontjából is megoldják azt, hogy sokan továbbra is otthonról dolgoznak. És aztán egy kicsit olyan, mintha most minden mással foglalkoznánk, nem az üzemanyagárakkal, itt a nagy kiszabadulást követően, de szerintem augusztus-szeptemberben, amikor tényleg visszatérünk a mindennapokba, mindenki jobban észre fogja venni azt, hogy mennyire magasak az árak, és lehet, hogy a számológépek is előkerülnek, hogy belefér-e még az a havi egy vagy két tankolása családi költségvetésben. És ráadásul ott vannak az elektromos meg a hibrid autók, amelyek azért egyre inkább jönnek be Magyarországra is, meg nyilván a világra is. Ezek a gépjárművek mennyire alakítják még tovább a piacot? Azt látni kell, hogy egy elektromos autózással már nagyon spórolni nem tudunk. Tehát ha valaki egy ilyen típusú autót választ, az mindenképpen a zöld mi voltja miatt és környezetre való úgymond jótékony hatása miatt választja ezt a típusú autót. Ráadásul nem is olcsóak az elektromos autók annyira, hogy így mondjam, bár nagyon jó hálózat kezd kiépülni az elektromos töltők tekintetében Magyarországon, de még nem egy olyan nagyon jelentős tortaszeletet vesz ki a jelenlegi lakossági autók, illetve tankolások, töltések arányában. A következő 10 év biztos, hogy meghatározó lesz, hiszen a 95-ös benzint várhatóan ezek az elektromos és hibrid autók fogják részben felváltani. A gázolaj esetében pedig nagyon úgy néz ki, hogy a hidrogén lesz az új alternatíva. Itt viszont nem a lakossági használatra kell gondolni, hanem a kamionok esetében, tehát a 40 tonnás vagy a buszok esetében a nagyobb felhasználású járművekről van itt szó. Biztos, hogy komoly átalakulás lesz, de azt gondolom, hogy addig, amíg olaj van, és az olajkitermelő országok ilyen komoly pozícióban helyezkednek el, ők biztos, hogy pénzt akarnak ebből csinálni, és ezeknek az alternatíváknak a térnyerése nem fogja 100%-ban felváltani az olajat. Bújdos Eszter, köszönjük szépen, hogy velünk volt. Köszönöm, viszont hallásra.